tudjátok, hogy azért jöttünk össze, hogy egy kicsit felkészüljünk így közösen az adventi időszak után, az adventi gyertyagyújtás után, az év legszebb ünnepére, a karácsonyára. Ehhez készítettünk nektek egy pici, rövid kis műsor, ami egy kicsit elmeséli majd nektek a karácsonynak a történetét. Fogadjátok sok-sok szeretettel! Itt gazdag ember lakik, talán nekünk és gyermekünknek szállást is adik. Semmi zaj, az emberek már mind aludni tértek. Ki ad szállást későjjel két ilyen szegénynek? Ki zavarja magának, ki háborgat engem, széles az út fel is le is, akárhová menjem. Köszöntelek gazdag ember, tőle szállást kérünk. Elmenjetek messze innen, mi is alig férjük, menjetek el a szállásra, más helyet nézzetek. Ilyen szegény koldus népe, én Istenem, hát hová menjünk késő éjszakába? Menjünk, József, a szegények meleg otthonába. Még a házba bekopogok, itt szegények laknak, hát ha akar egy kis hely, hová befogadnak. Itt még ajtót se nyitnak. Hát hová menjünk? Jó lesz nekünk istálló meleget. Fáradtam, bágyadtam, újra elindultak, szemük a sötétben, hajlék után kutat. Jaj, nehéz dolguk lesz, mert itt a pusztában nem laknak emberek, nincsenek itt házak. Azaz mégis laknak, puszta pásztornépek, munkájuk volt, az aik most ér. Olyan különös a mai éjszaka. Bizony én is különösnek talán, mint a levegő is illattal legetek. A mezőn még sohasem volt ilyen sejmes, de mintha a csillagok is jobban ragyognak. Valóban különös a mézika, különös. Az én öreg szívem is, mintha megvidámodna. Meglátjátok, valami különös fog történni, meglátjátok. Az imádság után szépen lepihennek, végesen alszanak a pásztornépek. Szerte a pusztában csend van, pihenni, a szellő sem suttog, a levél sem zizzeg. Nem hallunk semmi lesz, itt a sötétében, halvány a pislák, vagy pásztor tüzetében. Régen történt, nagyon régen, távol tőlünk, másod égen. Néhány pásztor nyári törzött kint a sötét égi réten, mikor egyszer nagy fényesség ragyogta be azt az estét, s angyal szállt alá a lépve. Néztek a pásztorok félve,
Isten fia, jó napot, nem vagyunk nővérkapok.
Úgy hallottuk, megszülettél, szegények királya lettél. Benéztünk egy kicsit hozzád, és üdvösségünk égi ország. Gáspár volnék a féle földi király személye. Adjon Isten, megváltó, megváltó! Adjon Isten, Jézusunk, három király mi vagyunk. Lángos csillag állt felettünk, gyalog jöttünk, nem siettünk. Kis Jócska mondta, Krisztus, lakik a Jézus Krisztus. Menj hát király, hanem segíts, édes Isten! Adjon Isten, megváltó, megváltó! Jöttünk meleg országból, öt kolbászunk mindenféle. Fényes tizmánk is megjött, hoztunk olyanat hat marékkal, többén egész vasfazékkal. Én vagyok a Boldizsár, aki szeretsen király. Gáspár, menjél, Boldizsár, látod, ím előtted áll. Fejet hajtunk, letérdelünk, kicsi Jézus ünnepelünk. Meghoztuk az ajándékunk, benne van a jó szándékunk. Hoztunk aranyat, tömmél mirhát, kérve kérünk, hogy ne sírj hát. Kicsi szemét fel is nyitja, mosolyog már a Jézusnak. Fejet hajtanak a bölcsek, és elmennek, ahogy jöttek. Elbúcsúznak a királyok, elpihennek az állatok. Üres szalmában játszódva, domkójával, kefekarban, állatokban.